Hello, hello, figyeljétek csak a csíkok irányát! Halihó, üdvözlök minden kedves nézőt, meg a nem kedveseket is. Ez itt a Figaro Bűvészbolt, én Szabó István vagyok, és ez Dr. Magic videó sorozatunk, amiben ma zenére bemutatható, látványos színpadi trükkök jönnek. Szám szerint 2. Az elsőt Kaszányi Roland mutatja be, egy szó szerint szemetelős trükk következik. A Snowstorm egy nagyon-nagyon látványos zenés színpadi trükk. Imádom az alapsztoriát. Egy nagyon gyakori felvezetés ehhez a trükkhöz az, hogy gyerekkorotokban nagyon szerettétek a hóesést, és aztán kiálltok a színpadra, és egy valódi csodát, valódi havat varázsoltok. Nagyon látványos tud lenni. Általában ezt a trükköt megható zenére szokták előadni. Na, ez volt a szép része a dolognak, azt azért tegyük hozzá, hogy érdemes a szervezővel előre lebeszélnetek, hogy ti aztán az egész színpadot, vagy ott, ahol éppen bűvészkedtek, szét fogjátok szemetelni, ugyanis ez a trükk nagyon-nagyon-nagyon sok konfettit hagy a földön. Aminek pedig nem mindenki örül. Apró kis leleplezés, így néz ki a csomag, egy ilyen apró kis tégeit kell elhasználnotok egy mutatvány és egy bemutatás során. Bár, hogyha spórolni szeretnétek, és nem akarjátok, hogy a hóesés nagyon sokáig tartson, akkor lehet, hogy elég mondjuk csak a fele egy ilyen kis csomagnak. Most pedig egy csíkos kendős trükk. Ez a mutatvány alkalmas ilyen tipikus opener számnak, tehát amikor zenére bementek a színpad közepére, akkor ezt a kendőt fogjátok a kezetekben, és a csíkok iránya megváltozik. Talán annyi titkot elárulhatok, hogy nem csak egy sima csíkos kendőt kaptok a setben, ha ezt a trükköt megvásároljátok, hanem valami kis gimmick is van, és ezzel egy csomó egyéb dolgot is tudsz csinálni. Például kötsz egy csomót a kendőre, és saját magát kiköti tulajdonképpen, mármint a csomót, a kendőn, a kendő. Ez így értelmes volt? Csomó a kendő. Szóval van egy csomó a kendőn, és a csomó kikötődik teljesen magától, tök látványosan a színpad közepén. Például ezt is meg tudjátok csinálni, vagy hogy a kendő áthatol a mikrofon állványon, úgyhogy egy klasszikus penetrating silk trükköket is lehet vele csinálni. Mennyire jó! Ennyi volt már a Dr. Magic. Köszi a bemutatást Kaszányi Rolandnak, mármint a trükk bemutatást. Egy hét múlva újra találkozunk, és ne felejtsétek, ha még nem lájkoltatok bennünket mindenhol, mármint a Facebookon, Instagramon, Youtube-on nem követtek minket és nem lájkoljátok ezt a videót, akkor bizony a gonosz like-manó megtalált titeket az éjszaka közepén. Egyébként pedig itt jobbra-balra videók vannak, nézzétek meg ezeket is, mert nagyon jó. Sziasztok!